Köszöntöm a stúdióban Platti Iván, nyugalmazott egyházügyi államtitkárt. Jó napot kívánok, köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Nagyon régen járt nálunk. Ez így igaz. Én is köszönöm, hogy ismét találkozhatunk. Hogy vészelte át ezt a... Hát nem egy könnyen, hiszen a lányaim és a barátaim volt, tanítványaim, és azt mondták, hogy Iván bácsi, meg a feleségemnek is, ne gyertek ki, ugye kertes házban lakunk, tehát ebből adódóan nem bezárt, mint egy lakásba. Mindennel ellátunk. Ez azt jelentette, hogy jöttek a telefonok, hogy mi nincs, mi kellene, stb. És akkor hozták a... Így egy két hónapig tulajdonképpen teljes egészében egy ilyen karanténban voltunk. És hát nem könnyű persze, különösen az nekem se, aki ezért kirándulásokat szerveztem volna, ugye, vagy 6 kirándulás be volt tervezve, pontosan órára, az igazságminisztérium nyugdíjasainak, aztán a Dabasi járás valamikori munkatársaimnak, az ország különböző részén, 3 napos, 2 napos, 1 napos, és itt ezeket mind aztán most már le kellett mondani. És volt pozitívuma ennek a bezártságnak? Hát pozitívuma az, hogy az ember sok mindent átnézett a úgy is mondjam, a saját magam kis archívumából. És még egy könyvre valót összetaláltam. Ami az volt az érdekesség, ugye, hogy a 30 évről írt könyvem az én emlékeimről van szó. Igen ám, de ennek a korszaknak én összegyűjtöttem az akkori sajtótermékét. Tehát ha lenne olyan kiadó, aki azt mondja, hogy ennek az időszaknak, ennek 30 évnek ma már olyan sajtótermékek, ami már nincsenek. Na de akkor, amikor elindult az állam-egyház kapcsolatának, tehát egy rendszerváltástól, hogy alakult az egyházak társadalma szerepállása, hogy a különböző újságokban ez, tehát ebből egy kortörténeti média archívum vagy összeállítás is lehetne, mert érdemes lenne összehasonlítani a mai, meg az akkori indulás időszaka és a ma mondjuk egy 30 év után hogy alakult. Tehát az ember, természetesen az olvasás volt az egyik fő, meg hát a kertbe dolgozni, mert azért azt rendezni kell. Akkor fizikálisan rendben is van, igen, a igen, mozgás meg volt. Nincs semmi gond. Most volt Trianon 100. évfordulója, és önt ezt megihlette ez a dolog, és írt egy cikket ennek kapcsán. Ez így igaz. Az az igazság, hogy kíváncsi voltam, hogy a 100 éves évforduló ünnepsége, amelyik a parlamentben lezajlik, az gondolnak-e arra 100 év után mondjuk az ország vezetői, hogy ez az összetartozás, ez a megbékélés jegyébe menne. A béke diktátum után a jövő nemzedéknek nem elfelejteni a múltat, de egy baráti jobbot nyújtani mind a 7 országnak, amelyik érintett abba, hogy tulajdonképpen Magyarország, akkori nagy Magyarország területéről lecsatolta. Ez a 7 országnak a vezetőivel való találkozás, békejobb, ez azt jelenti, hogy egy megbékélés dokumentumot lehetne ebből csinálni, és abban a pillanatban a határon túli magyarságnak is megvolna azok a biztonságai, hogy az ő szülőföldjük, az továbbra is a szülőföldnek megfelelő szeretet legyen ott, az ottani a kormányok és az ottani politika részéről is. Tehát ezért ezt a cikket, ezt, amikor megírtam, akkor az jutott eszembe, hogy jó lett volna ezen a június 4-i parlamenti ha ott ülnének a 7 országnak. És miért nem ültek ott? Hát mert senki nem gondol erre, hogy ez a lehetőség, illetve sokan gondoltak erre. És ez fogott meg engem. A Magyar Kurírban Jeszenszky Gézával lévő interjú arról beszél, a megbékélésről beszél 100 év után. Történész, külügyminiszter, tehát diplomatáról van szó. Írt is erről egy könyvet, ő is. Így van. A másik Jelenics István, piarista atya, rendfőnök volt annak ide, aki szintén ugyanerről, pedig nem beszélnek össze. Áder János beszéde nekem azért tetszett, mert ő nem a Trianonról beszélt, hanem Magyarország 1000 éves történetét vázolta föl, és abba helyezte el a trianoni, úgymond,
hát Magyarország számára nem kimondotta jó döntéseket, de a legvégén azért kimondja azt, hogy baráti jobbot nyújtsunk egymásnak, tehát tiszteljük egymást is. Tehát gyakorlatilag ő is azt sugallja, mint mondjuk én gondolkodtam, hogy hogyan lehetne. Valamint tovább megyek határon túl, a szlovák miniszterelnök összehívja ezen napra 100 magyart, és tulajdonképpen az akkori, talán Berényi József volt, vagy már akkor már nem ő volt a ottani magyar pártnak a vezetővel együtt, egy baráti jobbot nyújt a dél-szlovákiai magyarságnak. Ez is ezt mondom, hogy hát ezek szerint lehet, hogy lett volna fogadókészség. Ugye a legtöbben azt mondják erre, hogy igen, de a románokkal más. Érdekes, hogy a román államelnök pont ugyanakkor pedig nem írja alá azt a törvényt, amelyik ezt az ünnepet ott úgymond ünnepé nyilvánították volna. Mert ő is rájön arra, hogy nem kell, ebből inkább a baráti együttlét, hát hiszen egy közösségben vagyunk, kivéve most jelenleg még ugye a szerbeket és a ukránokat. De lehet, hogyha ez a hét ország összefog a, ugye van egy V4-ek, a Visegrád 4-ek, és azt mondom, hogy lehetne egy H7-ek is. A H7-ek ugye Hungária, aki azt mondja, hogy hát igen, ezt elszalasztottuk. De lett volna még egy alkalom, és kíváncsi voltam, hogy augusztus 20-án ez, amikor átadják ezt az összetartozás, illetve emlékművet, akkor jó lett volna, hogy a magyar állam vezetői mellett ott a hét államnak, vagy vezetői, vagy képviselői, vagy nagykövetei. De végül is együtt, hiszen középen ott a tűz, az összetartozás tűze, az maga az emlékmű is, ott van a hét elszakított, különböző nagyságú, formájú, hogy is mondjam, hát emlékhely, most nem tudok más mondani. Én azt mondom, hogy még mindig, én optimista vagyok. Én azt mondom, hogy ha józan ész eljut odáig, hogy nekünk, meg az ott élőknek fontos lenne a jó baráti együttműködésből adódóan egymás tisztelete és megbecsülése, akkor ez nagyobb biztonságot adna az kint élőknek, akár a magyar identitásoknak a gyakorlásában. Lehet, hogy a ukrán elnök is változtatna azon, ami miatt van ugye ez a nyelvtörvénnyel kapcsolatosan. De a szerbeknél is, hát... Na most, és azon meditáltam, hogy hogyan tudna ebbe segíteni, hogyan tudnák segíteni az egyházak. Tudjuk, az egyházakat nem köti a közigazgatási határ. Tehát az azt jelenti, hogy ha mondjuk a hét ország bíborosait összehívja Erdő Péter, és arról beszélgetni, hogy hogyan tudnánk valóban a kint élőknek, meg az itt élőknek, tehát az itt élő szlovákságnak és az ott élő magyarságnak, vagy németségnek, és így tovább, ez azt jelenti, hogy meg szintén ott a partner, de majdnem mindegyik egyháznak megvan ez. Hogy miért mondom azt, hogy ezt meg lehetne csinálni, tudni, amikor én funkcionáltam, akkor én a volt szocialista, tehát ezzel a hét országgal is, Ausztriával is szintén rendszeres kapcsolatom volt. A rendszeresen azt jelentette, hogy mindent közösen próbáltunk, mi voltunk az elsők, akik a volt szocialista országok közül az egyházak teljes szabadságot garantáló törvényt hoztuk. Ezért jöttek és hívtak. Így voltam én Kijevtől kezdve, Ljubljánától kezdve, mindenhol, mert kölcsönös volt ez a egymás megismerése, segítése, és természetesen mindig benne valahol az ott élő magyarság, vagy az itt élő nemzetiségek. 13 nemzetiségről van szó, ezeknek is az környező országokból van a zöme. És például a román kollégával, Angolescuval abban maradtunk, hogy hogyan lehetne a magyar-román alapszerződésnek egy olyan ad hoc bizottságot létrehozni, aminek a lényege az államegyház kapcsolatának folyamatos párbeszéde. Közösen alakítsuk ki egy megújulni szándékozó országba az egyház és az állam egymás együttműködését. Sajnos a külügyre nem harapott rá. Pedig ez is egy olyan lehetőség volt, pedig ő is egy szívesen csinál. Az egy más kérdés, hogy én attól még, amikor elmentem Romániába előtte,
Argyalán Pál vikáriust, román ortodox egyház magyarországi vikáriusával végigjártam azt a 21 települést, ahol Magyarországon románság él, és román akár a hitüket is gyakorló, de templomokkal mindene. Ennek az ismeretében mentem el Teoktisz pátriárkához Bukarestbe, hogy miért van az, hogy ennek a 21 településnek arad a püspöki székhelye, miért nem lehetne azt Magyarországon. És akkor kérdez, mi a feltétel? Már nincs ehhez feltétel, neki kell eldönteni, Gyula a legalkalmasabb erre, ott van a Szent Miklós székesegyház, mellette van egy parókia, parókiát segítünk az, hogy ez püspöki fogadásra alkalmasá is legyen, de, és így lett püspök, ma már talán harmadik püspök van. És tehát gyakorlatilag annyi mindenbe lehetne segíteni az, hogy a kölcsönösség elve alapján, ugye a diplomácia, azt tudom, hogy sokkal nehezebben mozog, mert a kölcsönösség elve adol valamit valamiért. De az egyházakon keresztül ezt pillanatokon belül meg lehet. Nem a politika az, ami ezt hátráltatja? Hát a politika nem biztos, hogy úgy gondolkodik, ahogy én, mert én nem vagyok politikus. Én csak azt mondom, hogy az emberek szolgálatára hivatottak. És itt az egyház is, és az állam is, és az emberek bizalmával létezek ezek, értük kellene a párbeszédet, mindegy, hogy ez határon belül vagy határon túl van, de ugye, ha Antal József kimondta, hogy 15 milliónak, akkor ez a 15 millió az azt jelenti, hogy 5 millió körülbelül, ha ma már nincs annyi, de annyiért is lehet fel, ez pedig nem csak szólamokban, hanem tettekben is meg lehet csinálni. Igen. És ennek biztos, hogy van olyan hozadéka, hogy egész más megbecsülése van, és végül is ez a 28 ország, most már 27 ország, belül egy példaérték lett volna. Hogy van ezek szerint a legnagyobb sérelmet okozó, hogy is mondjam, 100 évvel ezelőtti történet után, tud egy nagy levegőt venni, és azt mondja, hogy na most akkor beszéljünk a békéről. Ha ezt mondjuk egy Ferenc pápa megtudja, aki a béke hírnökeként megbékélés jegyében próbált USA és Kuba közötti megbékélést az 1054-es egyházszakadás után egy 30 pontból álló dekrétumot aláírni, hát abban a pillanatban lát egy, hogy ez az ország ezek szerint nem sebek nyalogatásáról, hanem mindenki számára egy példát adó együttműködésbe gondolkodik, és ez majdnem minden ágra kiterjedő lehetne. Hát egyelőre még a semnyalogatásnál tartunk sajnos. Reméljük, hogy egyszer csak tovább fogunk tudni lépni ebből. Hát én remélem. Nagyon jó lenne, mindenkinek nagyon jó lenne. Én nagyon szépen köszönöm, hogy erről beszélt nekünk. Mostantól rendszeresen fogunk találkozni, reményeim szerint. Köszönöm. Reméljük, szépen. Hogy ezt a járvány sem fog megcáfolni ebben. És akkor jövő héten találkozunk ugyanígy ebben a stúdióban. Köszönöm Önöknek szépen. Pedig nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Műsorunk folytatódik. Én elköszönök Önöktől, viszontlátásra!